Üdvözlöm az Instructional Design Lab podcast hallgatóit, Ollé János vagyok. Ma is együtt kalandozhatunk az e-learning, az oktatástervezés, az oktatáselmélet és a didaktika világában. Hírek, események, beszélgetések, reflexiók, kérdések, válaszok, kutatásfejlesztés, alkalmazott tudomány. Ha menet közben hallgat minket, akkor legyen nagyon óvatos, minden más esetben helyezze magát kényelembe és maradjon velünk. Jó, hát sok szeretettel köszöntünk mindenkit az ID Lab podcast következő adásában. Mai alkalommal is az e-learning fejlesztő szakirány továbbképzésünk hallgatóit hívtuk el egy beszélgetésre. Eddig a képzést elkezdők, de még be nem fejezőknek a csoportjait hallottuk. A mai alkalomhoz pedig olyan hallgatókat hívtunk, akik már vagy a képzés végén járnak, vagy akár már a képzést éppen befejezték, és elkezdik, vagy folytatják e-learning fejlesztői szakmai pályafutásukat. Röviden kérném a vendégeinket, hogy pár szóban mutatkozzanak be a hallgatóknak. Sziasztok, én Matlári Andrea vagyok, a Digitális Módszertani Intézet oktatója. Sziasztok, Teresényi Enikő vagyok, és a BGE kereskedelmi vendéglátóipari karán dolgozom angol szakosként, és így kerültem közelebb ott a digitális tananyagfejlesztésekhez. Szervusztok, köszöntök mindenkit, én Boa Péter vagyok, civilben geográfus, tanár, informatikus, és most már büszkén mondhatom, hogy végzett hallgatója a 4 fél éves kurzusnak, és tulajdonképpen onnantól kezdve, hogy ennek a műfajnak a bölcsőjénél kb. Ott voltam, most úgy érzem ezzel a 4 fél éves kurzussal tényleg képben vagyok arról, hogy miről kéne szólni az e-learningnek egyáltalán. Nagyon sok tapasztalatot szereztünk, de erről majd még később beszélünk. Üdvözlök mindenkit, Szekercés Norbert vagyok. Én most fejeztem be a 2 fél éves e-learning fejlesztő képzést, és egyébként egészségügyi tanárként, szakoktatóként, masszázs szakoktatóként, elsősegély szakoktatóként, tehát mindenféle egészségügyi tanári tevékenységben dolgozom, és a jövőben is ez a terv, hogy ezt folytatom már e-learning keretek között, de részletesen majd később fogok én is erről beszélni. Mit gondoltok azzal kapcsolatban, hogy mi változott bennetek az e-learning fogalom kapcsán a képzés kezdete óta? Mi az, amit gondoltatok az e-learningről, mikor beiratkoztatok a képzésbe, és hogy tekintetek ma erre a fogalomra? Mi az, ami változott ezzel kapcsolatban a gondolkodásotokban? Korábbi e-learning tapasztalatom igazából a koronavírus őrületben kezdődött, amikor el kellett kezdeni hirtelen egy hétvége alatt átállni egy komplett online oktatást, ugye ez a digitális átállása. Akkor én egy egészségügyi technikumban tanítottam, és akkor fogalmazódott meg bennem, hogy szép ez az, hogy elküldök egy PDF dokumentumot a tanulóknak, de hát ez vajmi kevés lesz a boldogsághoz, hiszen nincs szinkronóra, vagy hát kevés szinkronóra van, mert túl vannak terhelve, a PDF fájlt vagy elolvassa, vagy nem olvassa el. Tehát, hogy elkezdtem olyan dolgokban gondolkodni, hogy hogyan lehet ezt majd aktívabbá tenni, és hát ugye a módszertani hiányosságok miatt, illetve majd a későbbi fejlődés miatt kezdtem el a képzést. És valóban, tehát ugye azt tudtam, hogy az e-learning az azért több lesz, mint hogy egy PDF fájlt elküldök, és szerintem most így a képzés befejeztével jutottam el arra, hogy valóban a szemléletmódom egy picit változott olyan szempontból, hogy tanárként nem csak el kell tudni mondani valamit egyféleképpen, hanem többféleképpen, törekedni kell arra, hogy több módszerrel dolgozzunk, lehetőleg a legtöbb módszerrel. Az se baj, ha új módszereket találunk ki, az se baj, ha feladatokban kell gondolkodni. Tehát nekem nagyon sokat változott az attitűdöm az oktatás szempontjából is, és hát ugye az e-learning kapcsán is, tehát hogy rájöttem arra, hogy ez sokkal-sokkal mélyebb, és ezt lehet nagyon jól is csinálni, a korábbi nem annyira jólhoz képest. Annyiban egészíteném ki még Norbinak a mondandója, teljesen igaza van. Szerintem a fogalom jelentés tartalmával mindenki tisztában volt, ezzel nem is volt gond, hanem egyáltalán az, hogy tisztába kellett tenni, az e-learning az nem más, nem a hagyományos tananyag digitálisan felturbózott verziója. Egészen más módszertana van, egészen más eszközrendszer rendelkezik, teljesen új oktatási, visszajelzési, adminisztrációs rendszere van, gondolatébresztő, és ennek fényében nekem is alaposan át kell gondolni a későbbi a saját módszereimet, de van egy rakásötletem. Igen, én abszolút egyetértek Norbival és Péterrel is. Alapvetően én is pont azért kezdtem el ezt az egész képzést, és azért jelentkeztem, hogy egy kicsit jobb rálátásom legyen arra, hogy is kell ezt jól csinálni, mert ránk zúdult, igen, hogy ma még bent vagyunk az egyetemen, másnap online tartsunk órákat, és mondjuk ez egy ilyen 30 fős
készségfejlesztő órán, online, elég furcsa volt, vagy azt se tudtuk, hogy hova kell nyúlni. Tehát most már itt az egész képzés alatt megtanultam azt, hogy jó, amit előtte is tudtam, persze terveztem órákat, stb., de ez egy teljesen más típusú tervezés szerintem, amit itt kell, és mindenképpen azt, hogy ez egy tök jó rugalmas valami is tud lenni, amit egy csomó helyen még föl tudok használni. Ahogy utaltatok rá több gondolattal és mondattal, hogy a képzés valójában egy oktatásmódszertani képzés, de van ezzel kapcsolatban egy érdekes jelenség, mert a képzés előtt állók, vagy a képzés elején járók, az első fél évet végzők nagyon tartanak a technológiai kihívásoktól, a szoftverkörnyezettől, a technológia nehézségeitől. És érdekes mondom, nagyon sok ilyen levelet kapunk a jelentkezőktől, érdeklődőktől, hogy nagyon szeretnének jönni a képzésre, látták a weblapon, de hát nem informatikus, nem programozó bölcsész, nem egy ilyen technológia guru, most akkor ezt így érdemes, vagy most érdemes belevágni? Tehát hogy látjátok így a képzés alapján, hogy tényleg ennyire bonyolult az e-learning technológiai része, amitől ennyire tartani kell? Én pont ugyanezzel a kétséggel kezdtem el a képzést, és én ugye nem írtam e-mailt, mert én elhittem azt, ami a képzési leírásban benne volt, hogy nem kell informatikusnak lenni, és egyébként valóban nem kell informatikusnak lenni ahhoz, hogy az ember a keretrendszereket tudja használni, ami biztos, hogy nem, vannak olyan rendszerek, amik nem egyszerűek használat szempontjából, de rengeteg segítséget kapunk oktatóktól is, önállóan egymást segítve, csoporttagoktól, tehát hogy szerintem ez egy nagyon jó kis közösség szakmailag is, és emberileg is, tehát hogy nagyon-nagyon korrekt mindenki mindenkivel, tehát hogy valakinek kisebb az informatikai tudása, mint például nekem is, akkor lehet olyanoktól kérdezni, és kapunk is segítséget, akinek ez nehézkesen megy. Tehát például nekem egy ilyen nagy kritikus pontom a Moodle keretrendszernek a használata, akár informatikailag mondjuk egy adatbázisnak a telepítése vagy szerkesztése, de ez is abszolút megoldható, tehát hogy nem egy olyan megoldhatatlan dolog, és akár informatikai tudás nélkül simán lehet szerkeszteni képzéseket, kurzusokat, mindenfélét, és aki ráadásul még a képzések ezt támogatja, tehát a kurzusok ezt támogatják is, úgyhogy ez szerintem kifejezetten hasznos. Úgyhogy bátran mindenkinek is ajánlom. Igaza van Norbinak, nem kell informatikusnak lenni, de nem megkerülhető. Nem megkerülhető az informatika, mert különösen, amikor valaki a tartalomkészítésben gondolkodik, és szeretné tényleg, hogy tetszetős, jól nézzen ki a funkciónak, megfelelően működjön a dolog, ott bizony egy picit bele kell mérni a dologba. És János mindjárt az elején elmondta, hogy szoftvert nem tanulunk a kurzus folyamán, ez teljesen jogos, rengeteg segédanyagot kaptunk a különböző LCMS rendszerek használatához, de akkor sem megkerülhető. Úgyhogy szerintem mindenkinek is önszorgalommal egy picit rá kell gyúrnia, mert az idők folyamán nem itt a kurzuson belül, hanem a piaci szférában is láttam olyan anyagokat, hogy én nem engedtem volna ki a kezemből. Tehát valamit azért, hogy az összkép olyan legyen, jól nézzen ki, funkcionáljon, mindenképpen kis önképzés igényel, de függetlenül nem kell hozzá programozónak lenni, vagy valami cybergurunak, de oda kell tenni az ember magát ahhoz, hogy tetszetős anyagot bocsásson ki a kezei alól. Egyet tudok érteni, csak az a kérdés mindig, hogy kinek legyen ez tetszetős. Mert egyébként hozzáteszem, én is azt olvastam el először a képzés során, hogy kell-e ide valamilyen informatikai háttér, vagy mennyire kell ismerni a rendszereket. Én szerintem ezt nagyobb betűvel ki lehetne emelni, majd, hogy nem kell semmilyen ilyen térű, de az teljesen jogos, hogy nem árt az embernek beleásnia magát, viszont az is tök jó, hogy ennyien vagyunk itt, és tényleg, ahogy Norbi is mondta, segítettünk mindig is egymáson, hogy az ember tudta, hogy ha gondom van, akkor ki az, akit meg tudok keresni, tud segíteni, tudok tőle tanulni, meg tudja mutatni, hogy hol van esetleg arról egy részletesebb leírás. Szóval azért azt gondolom, hogy nem túl ördöngösség ezeket megtanulni, csak tényleg a szépség, meg az, hogy tetszik-e, ez szerintem azért ez egy kicsit relatív is tud lenni, mert hogyha meg az a célom, hogy hatékony legyek, akkor lehet, hogy hátrébb tudom csúsztatni azt tanulóként is, hogy nincsenek benne esetleg annyira csiribiri dolgok, de ez csak ilyen, az valószínű, hogy az a tapasztalat mondja, amikor az van, hogy tegnapra kész kéne lenni ennek, és akkor persze siet az ember, hogy azért szép is legyen, jó is legyen, de leginkább megfeleljen a tanulási célnak. Legalábbis én ezt szoktam mindig inkább szem előtt tartani.
Meg szerintem egyébként egy kicsit ez ilyen önfejlesztő is, így informatikai készségekkel. Tehát, hogy ha valaki nem úgy indul a végére, mert saját magára van utalva nagyon sok minden, mert annak ellenére, hogy kap segítséget, de hogy nincs készen alárakva, hogy tessék ezt ide kattintva, ezt így csináld, úgy csináld, hanem magának kell rájönni, hiszen hogyha valaki elkezd e-learning fejlesztőként dolgozni, akkor is a csapatban van, akkor is azért nagyon sok mindennek magának kell kitalálni, hogy csinálja, mit csinálja, miért úgy csinálja, tehát hogy ezzel kell átlátni a folyamatot, de ez szerintem egy tök jó fejlesztő eszköz. Én egyébként érzem azt saját magamon, hogy informatikailag kicsit fejlettebb lettem. Nyilván nem lettem rendszergazda szintű, de már azért kezdek a webfejlesztésbe is belelátni sok szempontból, ami mondjuk egy teljesen idegen terület volt eddig tőlem. Mind a hárman utaltatok rá, hogy egy jó minőségű e-learninghez mennyire fontos ez a vizuális összhangzattan, vagy a vizuális megjelenítésnek a kultúrája. Mi az, ami még az e-learning minőségét befolyásolja? Tehát mitől lesz jó egy e-learning tananyag? Szerintem tényleg fontos az, hogy néz ki meg minden, de sokkal fontosabb az, hogy számomra az lenne a minőség, hogy mi az, amit közbe csinálok. Hát a feladatok esetleg mennyire motiválóak, mennyire késztet tényleg arra, hogy ne essek ki, ne hagyjam ott. Én szerintem ez inkább, mint de lehet, hogy csak azért, mert nem feltétlenül vagyok annyira jó ezekben a vizuális dolgokban, és akkor máshova teszem inkább a hangsúlyt. Én egy picit megfordítanám a kérdést pedagógushoz, vagy szakoktatóhoz képest, tehát hogy mitől rossz. Tehát, hogy azt szerintem sokkal gyorsabban meg tudjuk fogni, hogy mitől rossz, tehát hogyha unalmas, nem olvasható mondjuk egy szöveges rész, túl sok a szöveg, nem tudom, egy rossz előadás van fölve, nem látszik a kép, tehát hogy egy csomó vizualitásában, vagy szerkezetében, vagy tényleg arról szól egy e-learning, mint hogy egy PDF-et kapnánk, hogy olvasgasd, és akkor csináld meg a végén a tesztet, tehát hogy ez nem hatékony. Tehát, hogy így szerintem a nagy kulcspont az, hogy hatékony az e-learning, tehát, hogy és ha hatékony, akkor jó. Ha nem hatékony, akkor nem lesz jó, vagy nem lesz értelme megcsinálni. Tehát, hogy akkor egy fájlmegosztásról beszélünk, és szerintem itt a hatékonyság az a tanulónak a motivációjától is függ, mert hiába van egy csini videóanyag, ha csak kattingatni kell, semmi feladat, semmi visszamérés, semmilyen tudásszintmérés, semmi visszajelzés nem kap a tanuló, akkor megunja, és ez teljesen érthető. Tehát lemorzsolódik, abba hagyja, és azt mondja, hogy soha többet nem fog ilyet csinálni, mert ez borzasztó. Ő aztán nem soha többet. Isten őrizzen tőle, és ez teljesen érthető. És hogyha kap egy jó e-learninget, akkor azért meg lehet győzni arról, hogy ez jó, és ez működik, és hogy valóban megtanulja, tehát el tudja sajátítani azokat a készségeket, amit ő el szeretne. Persze ehhez az is kell, hogy felmérjük, hogy ő mit szeretne tulajdonképpen, meg ugye nekünk meg legyen tervezve, hogy mi a cél, tehát mi az ő tanulási célja, ő miért szeretne, mit szeretnénk vele csinálni, tehát hogy az, hogy ő most valamit akar, de nem tudjuk, hogy mit, úgy nem lehet egy jó e-learninget fejleszteni, szerintem. Azt hiszem alaposan körüljártuk a témát, és mindannyian ugyanarra gondolunk. Gyakorlatilag ez egy nehéz standardizálni az elégedettséget és a minőséget. Ez nem egy exakt számokban mérhető dolog. Így gyakorlatilag a minőségről, kimondottan a hallgatói elégedettségről és a visszajelzésekből fogunk bármit is megtudni. Kellenek irányvonalak tervezésben, legyen szó az egész tananyag struktúráról, módszertani megközelítésről, stb. Viszont kell rendszeregyeztetés, rengeteg teszt kell hozzá, próbateszt, nagyon sok visszacsatolás, próbakurzusok, bevont vendéghallgatók, és így jön vissza gyakorlatilag egy olyan információ mennyiség, amivel tudunk még hatékonyabban és még jobban testre szabottan dolgozni esetleg. Úgyhogy aztán mind a hárman ugyanarra gondoltunk itt minőséget illetően. Ha már megvan az e-learning minőségnek a fogalma, akkor innen már csak egy lépésre vagyunk attól, hogy milyen kompetenciák kellenek ahhoz, hogy ezt előállítsuk. Ugye tudjuk, hogy mitől jó egy e-learning, nagyon sok ilyen kompetenciára utaltatok, de szeretnénk titeket megkérdezni, hogy akár mindenki mondjon top 3 kompetenciát, ami a legfontosabb ahhoz egy e-learning fejlesztő életében, hogy minőségi e-learning kurzusokat tudjon előállítani. Én azt gondolom, hogy ez a bizonyos vagy a pedagógiai ismeret abban, hogy hogyan tervezek, miként ismerek, milyen ismeretet hogyan szeretnék átadni. Egy kicsit a technológiai jártasság, tehát hogyha nem is ismerek mindent, nem is tudok mindent használni, de legalább valamerre tudjak elindulni. Valakihez tudjam azt mondani, hogy mintha nálatok ezt láttam volna, vagy valami hasonló, meg hát az, hogy együttműködő legyek. Hát az szerintem baromi fontos egy ilyen, mert hogy mindig valahogy
Oké, hogy egy csomó mindent megtanulok magamtól, meg tudom csinálni, de sokkal könnyebb az életem, hogyha projektben is dolgozunk, vagy együttműködünk csapatban, sokkal hamarabb szebbet, jobbat, és a mindent hatékonyabbat tudunk szerintem csinálni. Én ezt a 3 mondanám ilyen kulcs kompetenciának. Én most így a magánzóba gondolkodom, tehát hogy én azért hajlamos vagyok abban, hogy ha egyedül csinálom, akkor nekem a nagy mumusom, és szerintem ez kompetenciafejlesztő kell, hogy legyen mindenkinek, az a határidőknek a betartása. Tehát ugye a saját magunknak szabott határidőket is tényleg be kell tartani, mert különben elcsúszik egy fejlesztési folyamat nagyon csúnyán. Ha teambe dolgozunk, akkor még annyira is fontos a határidőknek a betartása. Ha nem teambe, vagy én osztok mondjuk feladatokat, akkor a szervezőkészség, ami szerintem hasznos, és egyébként önmagában meg a kreativitás, meg a pedagógiai újragondolás az, ami szerintem fejlesztőként rendkívül fontos, hogy egy adott száraz tananyagból újra struktúrálva, átgondolva, újra tervezve, feladatosítva, médiaelemekkel megspékelve akár hogyan tudunk jót kihozni egy nem biztos, hogy hatékony tananyagból, vagy egy középhatékony tananyagból, ami mondjuk online oktatás nélkül, vagy mondjuk egy offline, hagyományos tantermi környezetben egy sima előadásos magyarázat lenne. Tehát szerintem a kreativitás az rengeteget tud dobni, és itt nem csak a csini-vili részen kell gondolkodni, hanem akár a szöveg megfogalmazásban is. Hogyha egy kompetencia térképet kell készítenünk, ugye sok ilyen születik az instructional designerekkel kapcsolatban, és ezek között vannak ilyen karikatúra jellegű viccesek is, ahol gyakorlatilag minden létező fejlesztési kompetenciát felsorolnak. Ugye korábban a bemutatkozásnál már mondtuk, hogy ti valójában vagy már éppen elvégeztétek a képzést, vagy nagyon a képzés vége felé jártok. Ennek a képzésnek egy nagyon fontos eleme, hogy gyakorlatorientált képzés legyen, és azon belül is a záráskor el kell készíteni egy úgynevezett mestermunkát, tehát gyakorlatilag egy önálló e-learning fejlesztés az, ami a képzésnek a szakdolgozatát, szakdolgozati alapját adja. Beszélnétek erről egy kicsit, hogy kinek mi volt ez a fejlesztés, amit elkészített szakdolgozatként? Egy masszázs elméleti kurzust fejlesztettem le, ami a gyakorlati képzésnek az alapja lesz, tehát itt fogja megtanulni szegény tanuló azt, hogy mit fog ő gyakorlatban csinálni, és ezt nem egy száraz tantermi keretek között előadásba fogja megkapni, hanem alkalmazható feladatokkal, tehát egy kreatív feladatos kurzust készítettem el. Nekem van még egy pár hónapom, hogy a végső simítások is készen legyenek, de alapvetően egy turizmus vendéglátás szaknyelvi kurzusban gondolkodom, csinálom, mert hogy egy kicsit átalakult az egyetemen a nyelvoktatás, és azt gondoltuk itt tanszéken belül is, hogy nem ártana, ha lenne egy olyanunk, amihez nem feltétlenül kell a hallgatónak órára járnia, hanem önállóan meg tudja csinálni, mert hogy oké, hogy nincsen nyelvvizsga, de lesz egy záró kurzus, amit meg kell csinálnia, viszont hogyha a másik nyelvet tanulna az egyetem keretein belül, akkor is a vizsgára ezáltal fel tudna készülni. Tehát ez egy turizmus és vendéglátás szakon belül a szakmai szakszókincset próbálja majd elsajátítatni, illetve hát beszédkészséget fejlesztene ilyen szakmai szituációkban, mert azt látjuk, hogy igazából arra van szükség itt a hallgatóinknak. Na, én az előző két hozzászólótól eltérve teljesen más vonalon indultam el. Én egy történelmi, földrajzi, vallástörténeti jellegű témát dolgoztam fel, Ázsia világvallások bölcsője címmel. Ez igazándiból egy ismeretátadó kurzusnak készült, viszont azzal nem titkolt hátsó szándékkal, hogy egy nézet és attitűdformás is elkövessek vele. Pont azért választottam, egyrészt magam is kedvelem ezt a témát, másrészt pedig, hogy annyi információ éri tulajdonképpen a megcélzott korosztályt, itt a közoktatásban tanuló felső tagozatos diákokról van szó, hogy igazándiból nem tudják hova tenni a hírekben szereplő és nem egyszer felnagyított vallási és egyéb töltető híreket, hogy ezt szerettem volna valamilyen szinten földrajzilag, történelmileg egyáltalán elhelyezni a térben, időben, illetve egy pár olyan dologra rávilágítani, lehetőség szerint objektíven, ami az adott valláshoz tartozik, hogy kicsit tisztuljon az a kép. Hát aztán vagy sikerül, vagy nem. Egyébként, ha most állnék neki ennek a dolognak, teljesen másképp csinálnám.
a dolgot, de még lehet, hogy arra is sor fog kerülni, egyszerűen nagyon ráérdekes, megcsinálom még egyszer. Milyen érdekes, hogy az egyes fejlesztéseknek főként a tartalmáról kezdtetek el beszélni, és nem annyira a fejlesztésnek akár a technológiai oktatás módszertani sajátosságairól. Ti most már aktív e-learning fejlesztők vagytok, képzés befejezésétől teljesen függetlenül, és a ti produktumaitok meg az általatok elvégzett fejlesztések is változtatják a jelenkori e-learning trendeket. Ugye léteznek nagy trendelemzések, de szerintem a trendek egy része arra megy, amerre az e-learning fejlesztőként, instructional designerként dolgozók munkái ezeket elviszik, és nem előremutató irányzatokról beszélünk, hanem tényleges fejlesztések által kirajzolt trendekről. A ti fejlesztéseitek által milyen irányban változik majd a kortárs e-learning? Én csak így a masszázs szakmának a trendjét szeretném első körben megváltoztatni, mert ott még az a trend, hogy a hallgató, ha egy e-learning felületen is van, akkor kap egy videót, meg kap hozzá egy szöveget, olvasd el, nézd meg, és kap egy tesztet, hogy csinálja meg. Tehát nincsenek feladatok, nincsenek visszajelzések, úgyhogy én azt a szemléletet szeretném behozni, hogy valóban azt a tudást, amit így akár információ megosztás jelleggel, akár nézetformálásnak, akár kompetenciafejlesztésnek szeretnénk, hogy ő azt tudja használni, és valóban vissza tudja ő saját magát mérni, hogy tudja-e. Tehát ne az legyen, hogy ő most ezt elolvasta, megnézte, és akkor utána ott áll, és nem tudja, hogy tulajdonképpen mit csinált az elmúlt 6 órában, és nem úgy indít el egy videót, hogy közben kimegy és elmosogat, és akkor háttérben vagy hallgatja, vagy nem hallgatja. Tehát én mindenképpen azt szeretném, hogyha ezek a trendek megváltoznának így a saját kis szakmai területemen, ami most jelenleg hát nem a legideálisabb irányban van. Én abban az irányba szeretnék inkább elmozdulni, és ez most nem is igazából az, amit most fejlesztek, hanem a későbbi tervek, hogy inkább egy ilyen kollaboratív tanulást, közösségi interakciót elősegítő felület jöjjön létre, mert szerintem főleg nálunk itt a turizmus vendéglátásban azért ez egy igen jó dolog lenne, hogy azok a hallgatók is, akik esetleg nem merik bevállalni az Erasmus ösztöndíjat, vagy nem szeretnének menni, legyen egy olyan platform nekik is, ahol tudnak idegen nyelven, idegenekkel, tehát nem magyar anyanyelvűekkel angolul beszélni, hanem egy ilyen közösségi interakció kialakuljon közöttük. Voltak már ilyen próbálkozásaink, csak pont azért, mert nem voltak jó felületek, hát egy kicsit kudarcos lett, tehát mindenki hibás volt mindenért, de leginkább rájöttünk, hogy valószínű, hogy nem jó platformot választottunk arra, mert nehézkes volt a kommunikáció. Tehát én azt remélem, hogy majd ez lesz az én lényem, hogy sikerül egy olyan platformot létrehozni, ami egy a kollaboratív tanulást azt elő tudja segíteni. Van egy mondás, mi szerint, amit egyszer már kitaláltak jól, azt nem kell kitalálni még egyszer. Nem kell okvetlenül valami hihetetlen görcsösen, valami borzasztó masszív innovációra törekedni. Ha az ember fejéből magától spontán kipattan egy ilyen, az jó, az egy hozzáadott érték mindenképpen. Több különböző cégnek dolgoztam az idők folyamán, láttam ilyen és olyan anyagokat is. Úgy vettem észre, hogy van egy többé-kevésbé elfogadott és bejárt út, amit csinálnak. Nagyon sok videós, szoftverszimulációs anyagot csináltam, és ezek tulajdonképpen működőképesnek és hatékonynak bizonyultak. Na most én sem a későbbiekben nem okvetlenül a szakdolgozatémám kapcsán érintett műfajban óhajtok mozogni. Nyitott vagyok mindenre, és tényleg ebben igaza volt Enikőnek, hogy mindenképpen arra kell elmozdulni, hogy egy közösen felépített tudás legyen. Olyan kollaboratív munka, ahol mindenki a kis magáét hozzáteszi, beleadja, és saját magát építi fel. Abban mindenképpen megegyezhetünk, hogy a mesterséges intelligencia az a következő korszak e-learning fejlesztéseire valamilyen mértékű és valamilyen irányú hatással lesz. Ja, arról már azért vannak óvatosabb becslések, hogy amíg ez megjelenik a tényleges fejlesztésekben, addig az mennyi időt fog igénybe venni, és hogy ennek milyen mértékű, vagy akár az emberi kreatív tevékenységet mennyire veszélyeztető hatása lesz, vagy mondjuk a piaci trendekre majd ez milyen későbbi hatása lesz.
de minket mostanában sokkal inkább az foglalkoztat, hogy a tényleges fejlesztési gyakorlatban ez megjelente már. Különösen olyan szaktárgyakban, műfajokban, ahol standard dolgok vannak, azokat a mesterséges intelligencia sem fogja tudni másképpen tálalni egyszerűen azért, mert így van. Amiben lehet előretörés, hogy a személyre szabás, tehát figyelni a hallgatói szokásokat, illetve jóval több információt gyűjteni az illetőnek a tanulási szokásairól, és ez alapján minél jobban testre szabni az anyagot, illetve hát a tartalomfejlesztésben tud még labdába rúgni ez a műfaj, de hangsúlyozom, úgy érzem, hogy egyelőre ez még nincs itt. Én a saját anyagfejlesztésemnél eléggé rákaptam a használatra, meg kell, hogy mondjam, mert nekem azért elég kreatív dolgokat kell írogatnom, szituációkat, stb., ami egy idő után mindig ugyanahhoz jövök ki. Tehát vannak az embernek kedvenc témái, de hát nem lehet nyelvvizsga feladatokból csak ugyanazok a témát, tehát muszáj, és nekem nagy segítség, én használom például a GPT-t arra, hogy tudnál-e segíteni, hogy most baromi nehéz megtanulni, hogy jól kérdezzek, de szerintem elég fejlődőképes vagyok én is. Most jöttem rá, hogy egyébként pont azt hiszem valamelyik podcastban volt, hogy a kérdés, hogy megtanuljunk, Andi, te mondtad talán, nem, hogy hát ha abba mozdulunk el, és rajta én azt hittem, hogy én tudok kérdezni, de nem, tehát hogy ezt tényleg meg kell tanulnom, hogy jól kérdezek, viszont baromi sokat segít. Tehát annyira le tud rövidülni a fejlesztés, hogy amit máskor így 2 napig vártam, hogy majd az ihlet az így jön, itt beírtam egy szót, és akkor kaptam hozzá egy kis motivációt. Tehát én nem arra használom, hogy ő írja meg helyettem, bizonyos részeket igen, mert mozdít rajtam. Úgyhogy ez a részére szerintem szuper dolog lesz. Meg hát még van szerintem más szuper dolog is, hogyha ő nézi az adatokat, és nem nekem kell állandóan csekkolni a visszajelzéseket, stb. A méréseket, azért szerintem ezek nagyon jó dolgok lesznek, hogy könnyebben tudunk reagálni arra, hogy majd mire van szüksége a hallgatónak, a tanulónak. Én nem használtam, gondolkodtam rajta, hogy talán kellene, de végül elvetettem ezt az ötletet. Én a múltkor néztem egy ilyen előadást, ami erről volt szó, és megdöbbentően gyorsan halad a mesterséges intelligencia fejlődése, amit egyébként nem is feltétlenül rakta az ember össze magának, hogy akár egy Google útvonaltervezés is az egyébként, bármi hihetetlen, de ami szerintem kifejezetten hasznos, legalábbis nekem, az, hogy például a célcsoport elemzésemet meg fogja könnyíteni annyiban, hogy standard tanuló típusokat tud nekem gyártani, hihetetlen részletességgel elemezve a sajátosságait az adott célcsoportnak, amit utána össze lehet majd vetni egy célcsoport kérdőívnél, hogy mondjuk valóban megfelel-e a valóságnak. Tehát nekem ez az egyik, a másik meg a tartalomfejlesztésben olyan szempontból, hogy olyat is tud már elvileg, legalábbis amit hallottam az előadás szerint, hogy akár szövegből képeket, vagy akár videós animációkat tud gyártani, ami szerintem egy hihetetlenül nagy dolog, és hihetetlenül hasznos, hiszen az elmondottak alapján le tudok fejleszteni egy kis animációt, amit mondjuk nem nekem kell itt összeklikkelgetni a nem túl hatalmas média szerkesztési rutinommal. Tehát ez szerintem egy mindenképpen egy nagyon hasznos dolog, meg ugyanez vonatkozik a képre is, tehát hogy amit nem tudunk lerajzolni, mert mondjuk nem feltétlenül vagyunk annyira grafikusak, de kellően szöveggel körbe tudjuk írni, azt le tudja rajzolni a mesterséges intelligencia. Szerintem ez egy hihetetlen dolog lesz. Akkor úgy tűnik, hogy bizakodással várjuk, hogy egyre nagyobb teret nyerjem. Lassan az időnk a végére ér, de még nem tudom megállni, hogy egy utolsó kérdést ne tegyek fel. Ugye utaltatok rá, amikor a képzésről ilyen szépeket, jókat mondhatok, utaltatok rá, hogy milyen jó a képzés mögött álló szakmai közösség, hogy a következő kérdés ennek az erősítését fogja szolgálni. Ezt a podcastet nagy valószínűséggel hallgatják azok is, akik még a képzés első fél évét teljesítették. Ti ugye már a képzés vége felé jártok, vagy már be is fejeztétek a képzést. Most így akkor élő egyenes adásban mit tanácsolnátok a képzésben lévőknek a következő fél évekkel és következő feladatokkal kapcsolatban? Határidő. Semmi más. De a határidőket nagyon-nagyon-nagyon-nagyon be kell tartani, mert és az elejétől le kell tervezni az ütemtervet, hogy ki hogy fog haladni, mert különben az egész fél év el tud csúszni. Tehát, hogy ez tényleg az önfejlesztésnek a kritikája, hogy tudja az ember saját magát megcsúsztatni, és utána milyen hajrázást tud lenyomni.
Úgyhogy határidő betartása. És a határidő mellett meg az, hogy merjenek egymástól kérdezni, illetve beszéljenek egymással. Szerintem nekünk itt kár, hogy csak így a végén, jó, nem ugyanannyi időt veszünk részt a képzésben, de szerintem, jó, megcsúsztunk a határidővel, de szerintem nálunk egy nagyon jó kis közösség jött létre, mert mertünk egymástól kérdezni, egymásnak segíteni, és persze ebbe az oktatók is beletartoznak, tehát ti is, nem csak mi hallgatók voltunk. Szerintem merjen mindenki kérdezni, és ne álljon ott, hogy úristen, nem fognak. Nagyon jó válaszokat, és nagyon jó ilyen löketet kap az ember, hogy fú, tényleg meg tudom csinálni. Igen, hát előző hajrá, tessék belehúzni. A másik pedig, hogy ne legyenek kis hitűek. Elég sok akár álláshirdetés és egyéb csúszott be itt a közösségi csoportba. Érdemes megpróbálni magukat. Ne legyenek kis hitűek, mert mondom, én vendégmunkatársként, jó, van mögöttem némi rutin, ráláttam olyan dolgokra, amit egyszer nem is tudom, hogyan engedtek ki a kezükből, és úgy vettem észre, hogy a piac jelentős része rugalmas és vevő megoldásokra. Tehát volt már olyan eset, hogy kaptam egy nyers forgatókönyvet, hát szerintem tevékenységtervező forgatókönyvírás kapcsán szerintem visszadobta volna az oktató annak idején, kurzus folyamán. Udvariasan leírtam, hogy én ezt másképp csinálnám, ezen alakítani, stb. És megköszönték, és újra vették az egész anyagot, most már ennek megfelelően. Tehát ne legyenek kísértőek, azért, mert valaki még nem rutinos a dologban, próbálgassa a szárnyait mindenképpen, mert működőképes a dolog. Köszönjük szépen, hát a csoporttársak nevében is ezek kiváló jó tanácsok és iránymutatások voltak, illetve hát köszönjük a kérdésekre adott válaszokat, szerintem egy jó beszélgetés volt, bízunk benne, hogy nektek is pozitív élmény volt, és ha később hívunk még titeket, akkor eljöttök más konkrét témákkal kapcsolatban, még több ilyen hallgatói podcast beszélgetést szervezünk, hiszen itt azért a következő éveknek az e-learning fejlesztőinek a közösségében ez egy fontos irány, hogy tanuljunk egymástól, megbeszélgessünk akár a trendekről, kihívásokról, sikerekről, és én azt sem bánom, hogyha lesznek olyanok, amikor egy-egy kudarcot vagy hibát elemzünk, mert azokból legalább ennyit lehet tanulni, de ugye a mai beszélgetés azt szerintem kifejezetten pozitív volt, úgyhogy köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk. Véget ért az ID Lab podcast mai adása. Örülök, hogy itt volt ma velünk, és bízom benne, hogy ez az alkalom is megérte a ráfordított időt. Ha úgy érzi, hogy van olyan konkrét téma, ami az eddigi adásokból kimaradt, de a podcast közönségének érdekes lehet, akkor írjon bátran a podcast@szollianos.hu címre. Következő adás már kész.